műsor kiemelt támogatója a Marosvásárhelyi Toyota. A vendéged leszek, s te a vendégem. Lássuk, ki fogad most engem. Jó napot, megjöttem. Jó napot, megjöttem. Világra jön a tüneményes baba, aki nem látszik semmi baj. 2-3 éves korában lesz gyanús, hogy nem szeret a kortársaival játszani, másképp használja a játékokat, mint a többiek. Így szembesülnek a szülők először azzal, hogy gyermekük autista lehet. Azt követően, hogy sejtésük beigazolódik, nehéz feladat előtt állnak, hiszen meg kell tanulniuk együtt élni a kapott diagnózissal. Nem könnyű lemondani arról a képről, amit leendő gyermekükről, bővülő családjukról oly gondosan összeraktak. Szerencsére ezek a szülők ma már nincsenek egyedül. Számtalan olyan központ, alapítvány jött létre, amelyek az autista gyermekeknek és szüleiknek segítenek abban, hogy értő, támogató, szeretetteljes környezetben éljenek együtt. Szia, Soma! Hello! Szia, Petra! Ma Szilveszter Osváth Barbara és kisfia Soma életébe nyerünk bepillantást a Székelyudvarhelyi Lila Fejlesztő Program segítségével. Nagyon sok felmérés arról készül, hogy a szülők 70%-a jóformán egy kicsit ilyen strucc politikával fordul ehhez az elején. Ez jellemző egy védekezési mechanizmus igazából, valamilyen szintű tagadás, és hát nyilván, hogy félek, nehogy valami gond legyen, és hogyha nem látom, akkor nincsen gond. Hogyha nem tudok róla, akkor nincsen gond. Ha nevén nevezem, akkor ott már van igazából megjelenik egy probléma. Mit jelent ezeknek a gyerekeknek a csoportos foglalkozás? Csoportosban, hogyha jönnek, akkor nagyrészt a kommunikációra és a szociális készségeikre fektetjük a hangsúlyt. Nagyon nehéz ezeknek a gyerekeknek kapcsolódni. Általában én központúak, hogyha ő mond valamit, akkor mit tudom én mondja a magáé, de az, hogy valaki reagál rá, vagy figyeli-e őt, az mondjuk annyira nem számít. Most egy ilyen babzsák módszerrel dolgozunk, ami teljesen banális dolog akár tud lenni, hogy meg van nálam valami, és odaadom valakinek, de az azt jelenti, hogy rá kell nézzem, és kell lássam, hogy a másik nyújtja a kezét. És ez már egy szociális interakció, és ez nagyon-nagyon nehéz. Így el vannak tévedve, hogy kinek kell adjam, miért kell neki adjam, vagy ő még kéri tőlem. És akkor mondjuk társasozzunk, hogy egyáltalán társas kapcsolódást megtapasztalják, azt, hogy van rajtuk kívül még
más is, akivel interakcióba kell lépni. Uh-huh. Nem tudok csak így ebben a burokban létezni. Itt szóltok, ha egyet cserélünk, egy hangszert. Soma, ide adod neked, én odaadom Magornak, Magor odaadja Zetének, Zete Évának, Éva pedig Somának. Ott ügyes vagy most, oké. Köszönöm. Kérem a tiédet. Te megkapod az Éváit, jó? Köszönöm. Gyertek, zenéljünk egyet, próbáljuk ki egymásit. Nagyon jó, köszönöm. Pirni, pirni, muzsika, táncol a kis muzsika. Nagyon ügyes vagy. Egyik közé. Nálatok ez hogy volt? Ilyen bújós típus vagyok, és nagyon szeretek a gyerekkel ilyen nagyon bújni. Ezért én már egy éves kora előtt észrevettem, hogy valami olyan furcsa. Tehát nem... Nyilván második gyerek ez is, de hogy nem úgy kapcsolódik hozzám. Ez egy olyasfajta dolog, ami nem kézzel fogható, nem nagyon tudja az ember, egy anya érzi, akinek van egy gyereke, hogy úgy nem úgy akar velem kapcsolódni. Aztán jött az a része, hogy nem beszélt. Tehát egyáltalán. Tehát az a egy semmit. Tehát még betűket sem. De az autizmus, mint maga... Nem jutott eszembe. Mi nem, hogy nem jutott eszembe. Hát én addig... Ez, hogy attól, hogy az embernek lesz egy gyereke, attól még nem tud az autizmusról. Elvittem egyik gyerekorvoshoz, másik gyerekorvoshoz, családorvoshoz. Nyilván egy aranyos szőke gyerek, ő az a típus volt, aki... Ott látták, mert nem nézett a szemedbe, és, de hogy amúgy mosolygott, nagyon érdeklődő volt, és, de mindenki így, hogy ó, még ez nincs semmi, ennek a gyereknek nincs semmi baja, ennek a gyereknek nincs semmi baja. És ezen kattogtam, hogy Soma másfél éves, semmit nem mond, akkor lehet, hogy kell korai fejlesztés. Aztán elmentem, végig hallgattam ezt az előadást, akkor jöttem rá. Mert egyszerűen az, oké, tudtam, hogy korai fejlesztés, de hogy semmi információ. Tehát ez a, elmentem orvosokhoz, gyerekorvosokhoz, de ők se adtak nekem egy olyasfajta információt, hogy anyuka, tehát nem hozzánk kéne jönni, mert én orvos vagyok, én ha beteg a gyermek. Igen, ha folyik az orvos. Igen, akkor tudom, hanem hogy a gyógypedagógus. Hoz kell vinni a gyereket. Tehát abszolút, tehát ez a sötét homály volt az egész. Én ott azon az előadáson tudtam meg, hogy léteznek olyanok, hogy gyógypedagógus. Tehát addig nem is hallottam róla. És abból, hogy akkor kerestem gyógypedagógust, akkor elvittem a gyereket, és még akkor sem beszéltünk autizmusról, hanem megkésett beszédértés és beszédfejlődés volt. Soma 5 éves, és 2 éve kapott diagnózist. Akkor mi itt Romániában kapunk erre segítséget? Én ezt... És bocsánat, nem csak a diagnosztika felállításában, hanem utána maga a kezelésében, vagy integrálásában a társadalomban, tehát úgy... Az például nincsen meg, hogy mondjuk szakemberek együtt dolgozva megállapítsanak egy diagnózist, ami szerintem fontos lehet. Mert elmegy a gyógypedagógushoz, vagy nem, elmegy fejlesztésre a gyerek, és akkor mondjuk a gyógypedagógus lát valamit, mert hetekig jár foglalkozásra. Elmegy egy gyerekpszichiáterhez, és akkor ő látja egy órát, és fel kell állítson egy diagnózist. Ez szerintem nem fair. Az, hogy a kettő így együttműködve, és akkor megfélelik is különböző helyzetekben, és akkor lássuk, hogy hogy van, az úgy működőképesebb lenne. A szülővel mi van, aki ezt tulajdonképpen... Meg kell értse, el kell fogadja. Nagyon sokrétű ez a probléma. Igen, megjelenik az elfogadás, de hogy az milyen jellegű legyen ez az elfogadás, hogy tudjon ebben proaktív lenni, tenni, és nem mondjuk belerokkanni, beleroskadni, hogy akkor az én gyerekemmel probléma van, és akkor itt elvágták az életemet, mert ő egy problémás, meg egy beteg gyerek. És gondolom, hogy a diagnózis közléssel ez mondjuk nem jár együtt, hogy a szülőt a megértésben segíteni, hogy akkor mit jelent, hogy autizmus, mit lehet tenni,
hogyan lehet aktívan, nem tudom én, fejleszteni, vagy tovább indulni az úton. És a szülőnek ez egy gyász folyamat. Most azt, hogy így gyászót kimondom, az egy kicsit... Elgyászoljuk azt a magunkát, az alkotott képet. Az elképzelt, igen, kép, hogy akkor tökéletes gyerekünk lesz, tökéletes családunk. És akkor ennek van egy nehézség, és vannak nyilván fázisai, és ezeken keresztül kell menni. De sok az elakadás, szóval elég hosszú ez az elengedési folyamat. Ami után megtörtént, mondjuk egészséges módon ez a dolog, mekkora terhet jelent, hogyha autista a gyermekünk? Nehézség, valóban egy nehézség. Egyrészt az, hogy akkor kell vigyem. Hát kell, na, vinni szeretném szülőként fejlesztésekre. Ennek van egy anyagi vonzata. Gyúrni is lehet vinni. Igen, ennek van egy anyagi vonzata, meg időben egy másabb nevelési módszert kell kialakítani, mert valószínűleg az, ami eddig volt, az nem működik. És a szülő ezt meg kell tanulja. Nem lehet az, hogy elviszem fejlesztésre egy órát, heti egy órát, ott valami történik, és akkor megoldódott volna a gond, hanem át kell alakuljon az egész életforma a család. És a család összes tagja azokat a módszereket, vagy nevelési módszereket kell alkalmazza. Megítélnek, ez szerintem azért még így működik, és nem azért, mert hogy a gyereked ilyen vagy olyan, hanem a szülőként te mit teszel. Mert megtörténhet, hogy lemész a játszótér, és akkor a gyerek hisztizni fog. Mit tudom én, benyúl a homokba, és akkor neki valami érzése lesz, vagy valami hangokat hall, és akkor rájön egy ilyen rossz érzés, és akkor a többi anya pedig rá fog nézni, hogy neveli a gyerekét, meg mit csinál, meg ítélkeznek annélkül, hogy mondjuk tudnák. Igen. A szántói lépésen laposom, lesett a szalagos kalapom, arra kérlek, sok magalambom, hogy tedd a zetet. Abban, hogy megkésett beszédértése és beszédfejlődése volt Somának, ugye ez volt addig a diagnózisunk, vagy nevezzük így diagnózisunk. Én ezt teljes mértékben úgy elfogadtam, és ez egy olyan megoldható dolog volt. Igen. Tehát ez az, amin itt vagyok én anyuka, és ó, hát ezt megoldjuk. De ott, amikor a román doktornő kimondta, az nagyon durva volt. Tehát az már egy, az már nem ez volt, hogy na most én ezt megoldom. Nem, hanem ez az nagyon-nagyon kemény egy hónap. Mert van, ugye nekem van egy nagyobbik fiam, tehát nem sajátos nevelésű gyermek, és benne őt úgy neveled, hogy vágysz arra, hogy ő majd egyetemista lesz, ugye ezek, hogy kijárja az iskolát, hogy de mikor Sománál nem tudsz ilyen előre, hanem maximum 3-4 hónapra. De akkor is ilyen kicsikben, hogy szólaljon meg. Holott tökéletesen megértette magát. Csak egy ilyen szülőképzésen jöttem rá, hogy nekünk a beszéd nagyon fontos lesz, mert amikor a képző, a terapeuta mondta, hogy Soma azt csinált, akkor még pici volt, hogy kintott a hűtőt, felemelt a kezét. Fővettem, és ő benyújt a hűtőbe, és kivette, ami neki kellett. Hát persze, mi tökéletesen megértettük egymást. Csak amikor a terapeuta mondta, hogy ezt 18 évesen ezt fogom vele csinálni, hogy szembe áll a hűtővel, mert ezt fogja csinálni, kinyitja a hűtőt, és fel fogja emelni a kezét, és egy 18 éves gyereket meg fog emelni, hogy kivegye, amit akartál. Van, aki segíteni tud, hogy akkor megvan a diagnózis, na, akkor tudom, hogy melyik az irány. Ez a csapás, akkor ezen megyünk, és mindent megcsinálunk. És van, akit pedig megijeszt. És nehéz, vagy lassabb, hogy akkor vagy tétovázik. Meg hogy a magyar területen azért tényleg valóban kevesebb a fejlesztési lehetőség. Igen. Barónak ez a nagy szerencsé, hogy ő tud beszélni róla. Igen. Hogy elmondta mindenkinek, és igen, akkor kapott segítséget. Igen. De legtöbbször bezárkózik, hogy nehéz róla beszélni. Igen. Ez úgy valamilyen szinten érthető is, hogy van egy nagy fájdalma, nagy problémája, és akkor ezt megosztam most mindenkivel. Nem mindenkinek ez a megküzdési módja. Mondd el nekem, hogy miért örül ez a kisfiú szerinted? Mert hétvége van, mert szülinapja van, vagy mert befejezte a házi feladatot? Vagy ez? Mi van neki? Egy torta. Mikor kapunk tortát, Soma? Egy, kettő, három, négy, öt. Születésnapja van. Hány éves a kisfiú? Öt. Mire
Mit jelent a gyerekek számára ez az egyéni foglalkozás? Úgy kezdődik, hogy felmérjük a gyerekeket, megnézzük, hogy körülbelül milyen szinten vannak, kognitív, szociális, mozgás, általában egy komplex gyógypedagógiai fejlesztés, az több területre kihat. És akkor ezek alapján meghatározunk célokat. Ezeket időnként újra mérjük, és azok alapján haladunk a fejlesztésekkel. Általában akik hozzánk kerülnek, kisgyerekek. 2 évestől 4 éves korig azért általában itt megfordulnak. Ezeknek a gyerekeknek nem mindig van diagnózisuk, és nem is mindig jutnak el addig ebben az életkorban. De az látszik egy gyereken, hogyha ha fejlesztésre van szüksége. És én mindig erre szoktam bátorítani a szülőket, hogy a diagnózis felállítása az egy hosszabb folyamat. Hogy azelőtt, mielőtt lenne bármi is, ha úgy látjuk, hogy a gyereknek szüksége van, akkor kezdjünk el egy fejlesztést, egy ilyen általánosabbat, és akkor utána majd, hogyha lesz diagnózis, akkor lehet, hogy valamilyen szinten változik, de általában azért a fejlesztések olyan nagyot nem változnak, a fejlesztés menete. Mivel kell mi szülők őt másképp kezelni? Mivel az autizmusban nagyon érintett a kommunikáció és a szociális kapcsolatok, szerintem jó, hogyha tudatosul a szülőben, hogy akkor ez az a terület, ami az ő gyerekénél ez másként működik. Nem rosszabbul, nem jobban, hanem másként. És akkor általában abban segítünk, vagy én ezt tartom az egyik legfőbb célnak, hogy találjuk meg azt a kapcsolódási pontot a gyerek és a szülő között, ahol ők kapcsolódni tudnak. És hogyha ez megtörténik, akkor már a fejlesztés is sokkal jobb úton tud haladni. Nálunk én úgy mondanám, hogy ez volt a diagnózis előtti időszak és a diagnózis utáni időszak. Tehát az elején egy héten egyszer vittem fejlesztésre. Otthon annyiban azért nem változott még. A diagnózis után viszont minden. Tehát konkrétan a lakásból egy fejlesztő központot csináltam szerintem, és aztán egy olyan 2-3 hónap után volt a KOP, hogy rájöttem, hogy én nem tudom otthon fejleszteni a gyerekem egyáltalán. Tehát az, amit megcsinált, mert akkor már jártunk Ibolyához is, és jártunk máshova is, hogy az, amit a fejlesztő pedagógusok megcsinálnak vele, én otthon velem nem csinálja. És nagyon nehéz, sőt, ezzel még küzdök a mai napig is, mert még mindig a lakásban bent van a rengeteg fejlesztő játék, és a rengeteg fejlesztő eszköz, de a gyerek nem csinálja. Tehát inkább játszik velem. És akkor itt jön be az, hogy az is az lenne, mert végül is egy fejlesztésen is úgymond játszanak vele, csak tudatosabban. Csak amikor van egy számolós puzzle-öd, és látod, hogy milyen ügyesen is otthon is próbálod, akkor nem. De viszont van a másik része, amikor feladatokat kaptunk a beszédindításra, azokat viszont szigorúan betartottam. Egy, kettő, három. Egy ilyen teljesen más nevelés is, de kezdett kitalálni, hogy miért reagál így, ahogy reagál. Miért van az, hogyha csak bemegyünk egy bevásárlóközpontba, ahol több kassza van. Beérkeztünk, és egy olyan 10 méter után ő fürtőzve vágta magát, és ordított, vagy kiborult, kezdett futkorászni. Míg én rájöttem, hogy mi be kell menjünk, meg kell nézzük a számokat, ugye a kassza számokat, ő meg kellett számolja, hogy hány van, abból hány piros, ahol ő el kell mondja, hogy ott nem lehet fizetni, és hogy ő meg kellett nézze, hogy tegyük fel a 3-as kassza zöld, és hogy ő el kellett mondja nekem, hogy mi ott fogunk fizetni. És akkor ezt így, erre még én rájövök. Én azt látom azokon a szülőkön, akik hasonló problémával rendelkeznek, hogy vajon mi lesz akkor, ha én nem leszek. A cél az lenne, hogy legyen önellátó, és tudjon a társadalomban valamilyen szinten működni, még a segítséggel is, és bizonyos speciális lakóközösségbe, vagy. De hogy tudjon ő önálló lenni.
Az, hogy melyik gyerek éri el azt a szintet, fejlettségi szintet, és ki lesz képes erre, és ki nem, ezt ekkora korban szerintem nem lehet, meg felelőtlenség is lenne kijelenteni. Táncolunk, dirilunk, körbe-körbe, mint a kert, táncolunk, dirilunk, a vinyon, mint a hídon. Ez a magor így lesz, így. Minden gyerek így tesz, így. Így húzzad a kabátot. Húzzad a kabátot, hát így. Eszel szendvicset? Igen. Ahogy megkaptam a felkérést, hogy vezessem is a kreatív részét a tábornak, kicsit utána is olvastam, hogy ez nem annyira egy egyszerű dolog. Tanítottam én egy iskolában, de ők teljesen más világ. Jöttek a gyerekek, és teljesen áthúzták ezt a számításomat. Improvizálnom kellett. Mert amúgy kiszámíthatatlan. Igen. Igen. Ahogy jöttek a feladatok, vagy ők is ötletet adtak már egy következő napi feladathoz, vagy ahogy kicsit jobban megkezdtem ismerni őket, hogy mi érdekli őket. És akkor ennek apropóján jött az ötlet, hogy? Hát a szülő, hogy a szülőtréningre is. Nyilván az már megint, mert itt ugye itt csak autista gyereket nevelő szülőknek a szülőtréningre, hogy eljöjjön Kriszti, hogy úgy alkossunk együtt. Miért fontos ez a szülők számára? Ahhoz, hogy tudja, hogy egy gyereknek mi zajlik le a fejébe, vagy egyáltalán milyen érzései vannak abban az adott helyzetben, ezt egy szülő is át kell, hogy élje, hogy azonosulni tudjon vele. A tiszta gyerekeknél ugye legfőképpen azért is fontos. Sok esetben ugye az, hogy ő térben elhelyezzen dolgokat, hogy a festészettel az, hogy rajzol egy pontot, és az úgy ott marad. Ugye különböző ecsetekkel lehet játszani, tehát különböző színekkel lehet játszani. Az, hogy ha a tapintás neki nagyon nehéz, az, hogy nem érhet hozzá semmi, mert őt nagyon zavarja, hogy általában ezek hozzá se érnek. Nézzük ki! Akkor... Amíg a jegyenre a piros, és hazamegyünk, és lehet jegyen. A tapintás, akkor például festékekkel lehet, mert hogyha tegy fel a kéket, nagyon szereti, hogy úgy rávezetni, rávenni, hogy ő bele nyúljon, és akkor úgy a kezével játszódjon, csak úgy a festékkel. A pontot magát hárman kezdték el, tehát ők gondolták ki a nevet, és úgy általában, hanem én csatlakoztam hozzájuk. Most Udvarhelyen 0-4 osztályban minden tizedik gyermek valamilyen fejlesztésre szorul, és nem foglalkozunk vele. Ezzel most már tényleg kezdeni kell valamit, tényleg csinálni kell valamit, beszélni kell az embereknek, el kell mondani, mert nyilván az is volt a probléma saját tapasztalatomból, hogy én ott álltam, de nem tudtam, hogy hova kell fordulni. És hogy kezdjünk el valamit csinálni, mert ebből az adatokból is látszik, hogy ennyi család van. Tehát itt arról beszélünk, hogy 100 gyerekből 10 probléma van.
Tehát, hogy ez lehet akármit, nem feltétlenül az, hogy autista, de a többségében elmondták a szakemberek az iskolába, hogy a többségének ilyen autisztikus problémák, tehát hogy a jele, tehát ez, hogy nem tud figyelni, nem tud kapcsolatot létesíteni, tehát hogy ezek mind autisztikus jelek, ugye. És akkor innen indult a lila pont. Vannak mély pontok? Én úgy tudnám mondani, hogy folyamatos. Uh-huh. Tehát ilyen, ez egy ilyen hullám, hullámokba jön. Olyan nincs, hogy én jól vagyok. Uh-huh. Tehát folyamatosan van az emberben egy ilyen gyomorideg, ez a folyamatos készenlétben vagyunk, hogy mi az a helyzet, ami őt kizökkentheti. Hogy úgy kell figyelj a környezetedre, hogy őt ne zökkentse ki, és ez miatt elfáradok. Nekem ez, hogy létrehoztuk ezt az egyesületet, ebből kapom meg azt a pluszt, hogy itt fontos vagyok, mert ugye nyilván ez is egy nehéz, hogy nem tudsz elmenni, tegyük fel egy 4 órás, vagy 8 órás munkaprogramba dolgozni, ebből kifolyólag nem érzed magad fontosnak. Jó, hogy a gyermekednek fontos vagy, de tudjuk, hogy emberek vagyunk. Én szeretek valamilyen közösséghez tartozni, de ez valamilyen szinten így eltávolít. Mert nem tudsz. És nekem ez, hogy amikor lejár maga a projektet, amíg előkészítjük, amikor létrejön, és ezek azok a pluszok, amiből én úgy erőt tudok meríteni, és főleg az a része, hogy az az érzésem, hogy segítsek. És ez ilyen nagyon rózsaszín, de amúgy jó, és próbálom, hogy az a szülő, akiben bármi kételj kérdés van, hogy ne kelljen azt végigjárja, amikor találkozom hasonló szülőkkel, édesanyákkal, leülünk beszélgetni, ezek úgy feltöltenek, hogy úgy olyan 1-2 hétig olyan jó vagyok, olyan úgy érzem, hogy most úgy rendben vagyok. Nyilván persze vannak mélypontok, mert rengeteg olyan probléma van, amikor amikor úgy néznek rám, hogy ez, amit mondanak, hogy én biztos, hogy a gyerek hisztis, hogy én nem úgy nevelem, hogy miért hagyom, hogy hisztizzen. Én a játszótéren az, hogy ő lefekszik a földre, üvölt, hogy én miért fekszem le oda mellé, akkor nézik, hogy na, ez a 21. századi anyuka, hogy miért fekszem oda mellé. Ezek nagyon megviselnek amúgy, mind lelkileg, mind úgy befolyásolják a mindennapjainkat, abszolút. De ebből táplálkozom, hogy van egy másik út, ahol tudok segíteni, ahol És vannak mások is. Igen, sokan. Csinálok daruskocsit? Igen, csináljál daruskocsit, szívem. Milyen jövőt képzelsz el Somának? Igen, az jó lesz. Nem tudom. Amikor én úgy gondolom, hogy én, mivel autista gyereket nevelek, jövőképed nincs. Mindig valami van, amit tanítasz neki. Nyilván az olyan nagy, hogy szociálisan is beilleszkedjen a társadalomba. De igazából ami van, hogy most, hogy szobatiszta legyen, és hogy megértse, hogy ha én mondok neki valamit, hogy az kérdés. Tehát, hogy mindig valamivel inkább tanulunk, egy tanulási folyamat van. Aztán az, hogy ez a folyamatos tanulási folyamatban, hogy ebből mi fog kialakulni, nem tud lenni képen. Nem úgy vagyok, mint a nagyobbik fiamnál, hogy Zalánnál, hogy úgy van nála egy jövőképem, látom, hogy mi érdekli, és hogy próbálom, hogy ő azt el is érje. Hát Sománál nincs. Szerintem ez a másik, ami ilyen nagyon nehéz egy szülőnél, hogy tudod, hogy
hogy el fog menni iskolába, hogy járja ki, és akkor tegyük fel, hogy Zalán 10 éves, nyilván most azon vagyok, hogy leérettségizzen. Tehát, hogy már ennyire előre. Uh-huh. Nem, hogy milyen egyetem, csak hogy leérettségizzen. Sománál, ő most napközis, és azt sem tudom, hogy egyáltalán el fogunk-e tudni jutni odáig, hogy egy iskolába felvegyék. Nyilván ehhez még rengeteg fejlesztés kell, és nem, tehát a fejlesztő pedagógusok, ez nem olyan, hogy ők azt fogják mondani nekem, mert én azt akarom hallani, hogy a Soma nagyon ügyes is fog menni. Nem mond, ők se tudják megmondani. Tehát ezt senki nem tudja nekem megmondani, és akkor ebből van egy ilyen bizonytalanság bennem, hogy ezzel valamit kezdeni kell, és ezzel fogok is valamit kezdeni, biztos, az Egyesületen keresztül is, de valamit fogunk kezdeni, hogy valamit nekik is legyen. Egy biztonság számot. Igen, igen. Hogy tudod, hogy biztonságban tudod. Mi a legcsodálatosabb Somában? Jaj, rengeteg minden. Tehát az a fantasztikus megfigyelő, nagyon-nagyon jókor tudja, hogy mire van szükségem. Olyan, ha szomorú vagyok, vagy olyan édesen tud közelíteni amúgy. Nagyon élvezem, ahogy az ő kis fejében van az a nagyon-nagyon leegyszerűsített világ. Ahogy ő lát dolgokat, az ő kis egyszerű lényében, hogy ő nagyon el van abban, amiben van. Én arra értem, hogy egy 5 éves gyermek általában ilyenkor minden nap veszekedik veled, hogy nincságos legót akar, meg nem tudom én milyen játékokat akar. Somában ez nincs meg. Az ő kis egyszerű életében, ami van a körülötte, azzal ő olyan szépen és gyönyörűen elégedetten, és ez nagyon fontos, hogy ő elégedetten, kiegyensúlyozottan el van. Uh-huh. Nincs ez a folyton, ez a még többet, ez úgy nincs. És hogyha valami plusz dolog bejön, hogy veszek neki egy következő csövet, vagy valamit, akkor ő azt úgy hetekig, hónapokig nekem ő ezt tudja köszönni. És folyamatosan elmondani megint azt, hogy én azt neki hol vettem, és hogy nekem ez annyira, amúgy engem is tanított, hogy nem folyton egy újabb és egy újabb, mert igazából az, ami körülvesz, pont elég. Nem kell több, csak ha hajlamosak vagyunk erre, és ez olyan csodaszép megtapasztalni, amikor úgy gyűjtesz, és akkor jön egy gyerek, aki megtanít, hogy ami van körülötted, avval is nagyon szép dolgokat lehet elérni, nem feltétlenül kell mindig egy új és új dolog. Kiemelt támogatója a Marosvásárhelyi Toyota.